Mindent elfelejtek. Tiszta szita az agyam. Egyetlen egy nevet se tudok megjegyezni. Találkozom valakivel, bemutatkozik, 3 másodperc múlva már nem tudom a nevét. 2 hete nem veszek fogkrémet, állandóan a töltőn hagyom a telefonomat. Ugye nem az kezdődik nálam, ami a családtagomnál. Ugye nem vagyok demens. Merül fel ez a kérdés időről időre, hol a kommentekben, hol privát üzenetekben, hol egyáltalán úgy benne van az emberben, úgyhogy ez a mai videónak témája, mi a különbség a természetes feledékenység és a demens feledékenység, vagy úgy is mondhatnánk, hogy emlékezetvesztés között. Úgyhogy ma ez lesz a videónk témája, és mielőtt belevágok, egy játékra hívlak. A játék lényege pedig az, hogy kérlek idézd fel a legkorábbi gyerekkori emlékedet. Hagyjuk egy nagyon pici időt, mi ugrik be először, és most beugrott ez az emlék, és 2 kérdésre válaszoljál. Az egyik kérdés az, hogy körülbelül hány éves voltál, és a másik kérdés pedig az, hogy ez milyen típusú emlék, ilyen nagyon precízen, pontosan emlékszel-e az információkra, hogy hol volt, mikor volt, kik voltak ott, milyen ruha volt rajtad, vagy pedig inkább ilyen elmosódó érzelmi érzetek, illatok, te hogyan érezted magad, mit mondott az anyukád, hogy nézett rád az anyukád, ilyesféle. És látatlanban megmondom, hogy körülbelül 3 éves voltál, mondjuk óvodai kis csoportos az emléked, vagy amikor a kistesód született, akkor tehát lehettél mondjuk 3 éves, és ezek ilyen elmosódó, olyan, mint egy impresszionista festmény körülbelül, ízek, illatok, anyukám hangja, hogy éreztem magam, a kiskutyámat, amikor megkaptam, milyen jó volt, milyen volt megsimogatni, ilyen típusú emlékek. Zárójelben mondom, hogy nekem egy nagyon-nagyon határozott emlékem van, a határozott alatt az érzelmekre emlékszem nagyon, meg arra emlékszem, hogy a gyerekkori házunkban volt, és mennyire hideg volt. Erre nagyon emlékszem, erre a hidegre, meg arra is nagyon emlékszem, hogy anyukámon a kék pongyolája volt. Tehát ezek az emlékek, és én is körülbelül 3 éves voltam, és ezek az emlékek tehát mindig ilyenek. Miért? Azért, mert 3 éves korunk előtt nem fejlődik ki az az agyterület, ami az emlékeket tárolhatná. Ezt az agyterületet úgy hívják, hogy hippokampusz, és nagyjából tehát 3 évesek vagyunk, amikorra már olyan fejlettségű ez az agyterület, ez jól bent van hátul lent az agyunkban. Szóval 3 éves korunkra fejlődik ki annyira, hogy elkezdi már tárolni az emlékeket, de közben meg nem elég fejlett az agyunk ahhoz, még 3 éves korunkban, hogy ilyen információkat tudjunk, hanem ilyen érzelmi alapon fogadjuk be a világot, meg érzékelés alapon, tehát a kiskutyánál, hogy milyen aranyos volt és milyen volt megsimogatni, ugye egy érzelem meg egy ilyen érzet, meg hogy a kistesóm, amikor hazajött, akkor milyen hangosan sírt, mondjuk a kórházból, amikor hazahozták. Tehát ilyen érzetek ezek az emlékek. Na most, amikor fejlődik az agyunk, akkor így előre felé fejlődnek az agyterületek, mert amikor megszületünk, akkor itt hátul vannak csak kifejlődve, és akkor így előre felé fejlődnek ezek az agyterületek, és mire 25 évesek vagyunk, addigra kifejlődik az agyunk, és úgy fejlődik ki, mint egy ilyen kapucni. Ha a fejembe húznám, akkor itt elől is ez az első terület, ami az okos agyunk, az is kifejlődött, és ilyen egy fejlett agy. És akkor folyamatosan dolgozza fel az emlékeket, és a demenciában pedig az történik, hogy ez az emlékgyártás, ez elkezd nagyon-nagyon leromlani. Ja. Ennyi körülbelül az, amit érdemes tudnod az emlékezetről, és akkor nézzük meg, hogy hogyan működik ez így a hétköznapokban. Hát úgy működik, hogy azért az emlékezet az eléggé, hogy úgy mondjam, nem túl precízen működik. És nem azért, mert bármi baja lenne feltétlenül, hanem azért, mert a világ túlságosan összetett. Tehát az emberi agy az nem erre az emlék információ és stimuláció mennyiségre van tervezve, mint amiben most élünk. Csak egy példa erre, hogy körülbelül valahol 100 emberben áll meg az a maximum, akikkel még így jól tudunk lenni. Tehát egy kis közösségben tudunk jól lenni, és ezen belül is kb. 30-40, tehát egy iskolai osztályi ember az, akivel úgy ténylegesen jól tudunk lenni.
Hát ennyi embert látunk reggel a buszmegállóban, ugye, a fizikai világban, és akkor még nem beszéltem az online világról, tehát amit tudnod kell az az, hogy az emberi agy az nem erre az inger mennyiségre van tervezve, és ezért aztán elfelejtünk ezt-azt, mert ugye a hippokampusz itt hátul bent az időnként téveszt. Mert a hippokampusz azt csinálja, hogy azt a rengeteg információt, ami bejön, tehát színek, szagok, hangok, emberek, mit mondtak, milyen sorrendben, mit kell csinálni. Digitális világgal ugye sokszorosára nőtt ez. És akkor megpróbálja meg valahogyan ezeket az emlékeket szortírozni. Ami fontos, azt megtartja, ami nem fontos, azt kidobja. Tehát csak azt az autórendszámot jegyzem meg, amit nagyon fontos, mert ha az összeset megjegyezném, ami előttem elhúz, akkor megtelne a tárhely. Na most teljesen normális, tehát az, hogy mivel túl sok az információ, ennek az információnak egy nagy része kiszóródik, és néha olyan is kiszóródik, aminek nem kéne. Tehát téveszt a hippokampusz, nem tökéletes. Ez az egyik, ami miatt feledékenyek lehetünk. Mindannyian azok vagyunk, mindannyian. Ezért vannak az appok, a kis könyv, amiben feljegyezzük meg a mindenféle, mert egyszerűen az emberi agy nem alkalmas arra, hogy ennyi mindent fejben tartson. Na, szóval ez normális. És akkor még két dolog, ami nagyon erősen befolyásolja az emlékezetet. Az egyik az a fáradtság, tehát a kialvatlanság. Egy rosszul töltött éjszaka után, ha meg zsinórban van, akkor pláne, egyszerűen semmit nem tudunk megjegyezni. Érzed magadon, hogy olyankor nem tudod megtanulni az új információt, ha akkor kell elmenned valami céges tréningre, amikor már 3 napja nem aludtál, hát akkor aztán nagyjából fölösleges is, hogy oda menjél, mert nem fog megmaradni az információ. Tehát ez az egyik, hogy nagyon érzékeny kialvatlanságra a hippokampusz, és még egy dologra nagyon érzékeny a stresszre. Tehát, hogyha állandóan stressz alatt vagy, akkor az ember a túlélési üzemmódba kapcsol, és nem, egyszerűen a tanulás az fölöslegessé válik, amikor túl kell élni. És ezért aztán, hogyha folyamatos stressz alatt vagy, például azért, mert van egy demens családtagod, aki ugye biztosítja azt, hogy te állandóan stressz alatt legyél, akkor az bizony erősen meg tudja nehezíteni a dolgodat. Tehát, hogyha aggódsz amiatt, hogy mindent elfelejtek, szétszórt vagyok, stb., akkor az első, hogy ahelyett, hogy ugye ebbe belelovalod magadat, az első az az, hogy aludd ki magad. Tehát, hogyha 1-2-3 jól töltött, kialudt, kellemesen feltöltő éjszaka után is még mindig feledékeny vagy, ami nagyon valószínűtlen, akkor esetleg érdemes arra gondolni, hogy tovább kell menni, de valószínűleg ez meg fogja oldani a problémát. És a másik meg az, hogy a stresszt kell oldanod valahogy, a stresszoldásnak nagyon sokféle módszere van, most ebben a videóban erre nincs keret, de stresszoldás lehet például, hogy veszel egy forró fürdőt, kizárod a világot, és így hagyod a gondolataidat. Stresszoldás lehet az, hogy kisírod magadat. A sírás egy nagyon-nagyon nagy megkönnyebbülést hozó biológiai funkció, erre van. Tehát, ha rosszul érzed magad, hogy mások előtt sírsz, akkor a fürdőkádban egy jó nagy sírás nagyon-nagyon sokat tud könnyíteni. És stresszet old még az, hogyha olyan őszintén és mélyen tudsz kapcsolódni valakivel, tehát hogyha olyan szerencsés ember vagy, hogy van mondjuk egy olyan házastársad, egy olyan barátod, egy bárki, akivel mélyen és hosszan és egymást támogatva tudtok együtt lenni, akkor ez is egy nagyon erős stresszoldó hatást tud kifejteni. Tehát, hogyha ki is alszod magadat, meg a stresszedet is oldod, lehet, hogy ehhez az kell, hogy felhívd a barátnődet, és megkérd, hogy figyelj, csak hallgass meg, kérlek szépen, nem kell semmit mondani, csak hallgass meg. És hogyha ezek után is még mindent elfelejtesz, akkor azért lehet aggódni, de azért megsúgom, hogy egy ilyen kialudt állapot, meg stresszoldott állapot után vissza fog állni szépen az emlékezeted. Ez az egyik. A másik, ami miatt elfelejtünk dolgokat, azon kívül, hogy a tárhelyünk kicsi, ennyi információ befogadására, az az, hogy nem ott vagyunk, ahol cselekszünk. Tehát gondolatban nem ott vagyok, ahol cselekszem. Erre egy nagyon-nagyon jó példa az, hogy ugye állandóan a szemüvegünket elhagyjuk, nem tudom ti, hogy vagytok vele, én nagyon hajlamos vagyok rá, és olyankor megpróbálom mindig visszahozni magamat a cselekvéshez, ami azt jelenti, hogy odaállok, és azt mondom magamnak így mentálisan, hogy a szemüveget a konyhapultra tettem.
És ha ugyanott vannak a gondolataim is, mint ahol a cselekvésem, akkor emlékezni fogok rá. Ha csak úgy jövök, megyek a lakásban, és ide is lerakom, meg oda is, meg háromfelé jár a fejem, meg hú, videót kéne csinálni, meg jó, ezt is fel kell hívni, meg nem tudom, ki is majd jön, akkor nem fogom tudni, hogy hol van a szemüvegem. Csak akkor tudom, hogyha egy helyen vannak a gondolataim és a cselekvés. Hogyha ezt még valahogy tudatosítani tudod, ez egyébként a mindfulness nevű dolog, hogy abban a pillanatban vagyok, meg abban a cselekvésben vagyok, amiben vagyok, és nem pedig másfelé járnak a gondolataim, akkor ez egy ilyen nagyon erős, nem azt mondom, hogy gyógyító hatású, hanem hogy így elhoz a jelenbe, és az agyam is olyankor jobban működik. Na, szóval emiatt lehetsz feledékeny. A stressz miatt, a kialvatlanság miatt, hogy túl sok az információ, hogy 20 felé kell figyelned, és hogy nem ott vagy, ahol cselekszel. Ezek a feledékenységnek a kiváltói. Ez még bőven nem demencia, és főleg azért nem demencia, mert ami nagyon fontos, az az, hogyha valamit elfelejtettél, akkor vissza tudod magadat oda vinni. Tehát ha elveszíted az autókulcsot, az Istennek nem találod, akkor vissza tudsz így lépkedni az időben, hogy oké, akkor nézzük, mikor volt nálam utoljára. Akkor volt nálam utoljára, amikor kitettem a vásárolt cuccokat, akkor szerintem a konyhapulton van a mélyhűtött cucc alatt, mert még nem pakoltam el a szekrénybe, és akkor fölemelem a mélyhűtött zöldborsót, és tényleg ott a kulcs. Tehát ez egy nagyon fontos rész, hogy vissza tudsz így lépkedni az időben, és vissza tud az emlékezeted ugrani oda, ahol volt, tehát tudsz regenerálódni ebből a szétszórt állapotból. Ha ezek így megvalósulnak, akkor valószínűleg egyszerűen túl van terhelve az emlékezeted, és akkor nem demens vagy, akkor pihenni kell. Ezzel szemben nézzük, mi történik demenciában. Demenciában az történik, hogy nem tud regenerálódni az emlékezet, hanem teljesen szétesik. És ami még egy nagyon fontos eleme, hogy nem tudja, hogy ő volt. Tehát nincs ilyen rálátása a cselekvéseire, hanem ezekből jönnek a konfliktusok, hogy te voltál. Hogy lettem volna én, itt se voltam, de te voltál. Tehát te, az egészséges, de feledékeny, szétszórt, stressz alatt lévő ember nem fogod a külvilágra hárítani, hogy miattatok nincs meg az autókulcsom, és elloptátok. Hanem tudod, hogy te voltál, és akkor visszaléptetsz így saját magadon belül, és megoldod. Egy demens pedig nem tud regenerálódni. A demens emlékezet nem tud regenerálódni, azért nem, mert ott egész más dolgok történnek, ott nem túlterhelésről van szó, hanem az idegkapcsolatok megszakadásáról, és azt viszont nem lehet visszaállítani. Úgyhogy ez a hétköznapi feledékenység és a demens emlékezetromlás közötti fő különbség. Na most én nem bagatelizálnám egyébként el a hétköznapi emlékezet, vagyis feledékenységet sem, mert ugyanakkor a hétköznapjaid azért működnek, de közben meg azt jelzi, hogy kellene pihenni. Tehát mindenképpen regenerálni kellene az agyadat, a pszichédet, úgyhogy ilyen értelemben foglalkozni kell vele, csak nem kell vele elmenni orvoshoz, hogy nézzük meg, demens vagyok-e, hanem így saját hatáskörben tudsz pihenni, és nagyon fontos ezt jelzésnek venni, hogyha nagyon feledékeny vagy, és tényleg már problémád is volt belőle, meg esetleg a munkahelyen is szóltak már, hogy akkor valahogyan regenerálni kell magadat pszichésen is, meg fizikailag is, elsősorban aludni kell. Viszont a demenst azt nem tudod regenerálni, sajnos. Akkor az azt jelenti, hogy már ott 20 éve elkezdődött egy olyan folyamat, ami mostanra lett annyira nyilvánvaló, hogy ugye elfelejt dolgokat, meg ilyen bizarr elemek lesznek benne, hogy fontos dolgokat felejt el, például a pénzkezeléssel kapcsolatos feledékenység, amiről egy teljes videót készítettem, hogy elfelejti a PIN kódját, ez a címe. Tehát azért az nagyon nem mindegy, hogy mit felejtünk el, mert az nagyon nem mindegy, hogy a fogkrémet felejtettem elvenni, vagy pedig nem találok haza, vagy elfelejtettem a pénzzel kapcsolatos dolgaimat, és ezáltal mindenféle bajom lett, mert nem fizettem be, meg úgy tűnik, mintha loptam volna a boltba, meg ilyenek. Tehát nagyon nagy különbség van a kettő között, de én azt gondolom, hogy ne bagatelizáld el a saját feledékenységedet sem, hanem próbáljál a saját pszichéddel foglalkozni, pihenni, egy kicsit lenyugtatni magadat, a krónikus stressz csökkenteni, mert hogy az sokkal inkább egy jel arra vonatkozóan, hogy
hát túl vagy terhelve pszichésen is, meg valószínűleg fizikailag is. Úgyhogy én remélem, hogy világos lett a különbség, most így a demens emlékezetromlás és a hétköznapi feledékenység között. Arra biztatlak, hogy egyiket se bagatelizáld el, csak más-más szemmel kell rájuk nézni, úgyhogy abban a reményben köszönök el, hogy most valami világos lett, ami idáig csak ilyen motoszkálóan rossz érzést okozott, úgyhogy most elköszönök, és hamarosan jövök a következő demencia tünettel. Sziasztok!